Én elsőre azt emelném ki, hogy a hőszabályozásuk egy picit másképp néz ki, mint egy szőrös tengeri malac esetében. Sokkal-sokkal érzékenyebbek nyilván a hideg, meg a meleg behatásokra is. Tartás technológiában szerintem nincs különbség, tehát hogy almozással ugyanúgy kell gondolkoznunk, mint egy szőrös tengeri malac esetén. Ez egy teljesen tudományos alapokat nélkülöző észrevétel, de feltűnően jobban társíthatóak az én tapasztalatom szerint a kopaszok kopaszokkal, mint a kopaszok szőrösekkel. Nyilván vannak ellenpéldák, de hogy valahogy ez a tapasztalat, hogy a kopasz a kopasszal jobban megérti egymást, mint egy kopasz tengeri malac a szőrössel. Nyilván neki ahhoz, hogy mondjuk stabilan tartsa a testhőmérsékletét, egy picit többet kell dolgoznia. Ahhoz, hogy lekompenzálja a külső környezeti hőingadozást, ahhoz nyilván lényegesen nagyobb például az energia felhasználása. Én ebben látnám így a kardinális kérdést. Nem tudnám azt mondani, hogy szignifikánsan több probléma van egy kopasz tengeri malaccal, mint egy szőrössel, hogyha tisztában vagyunk azzal, hogy milyen speciális igénye van a kopasznak. Ez alatt ugye ezt a hőháztartásbeli dolgot érezném, de egyébként jótartási körülmények között ugyanúgy azért várhatjuk tőlük ezt a 7-8, megkockáztatom annál több éves időtartamot is. Főleg ugye, hogyha szőrös társa van, és ugye a kommunikáció során oda is csippentenek egymásnak, akkor nyilván adott esetben egy kopasznál fel kell készülnünk arra, hogy sokkal sérülékenyebb lesz a bőre, hiszen nincs ott gyakorlatilag szigetelő rétegként a szőre, ami ugye meg tudná védeni a harapás direkt hatásától. A bőrápolás akkor válik izgalmassá, amikor elkezd egy kopasz idősödni. Egy fiatal felnőtt kopasznál én azt gondolom, hogy nem kell különösebb bőrápolási technikákhoz folyamodnunk. Nyilván vannak extrém körülmények, mint mondjuk egy nagyon száraz levegőjű, távfűtéses lakás. Ott egy kopasz tengeri malacnál láthatunk bőrkorpásodást, száraz bőrt. Ezáltal ugye hajlamosabbá válhat bőrgyógyászati problémákra, de nem magával a bőrével van probléma, hanem a külső környezeti hatások erőteljesebb rágyakorolt hatására. Idősödő malacoknál, ahol például már nem tudják olyan jól karban tartani a testfelületüket, például mert mondjuk egy gerinc probléma miatt nem tud úgy hátra hajolni, mosakodni, vagy adott esetben mondjuk egy hátsó testvérgyengeség, egy térdizületi artrózis, tehát egy térdizületi messzesedés miatt mondjuk nem tudja úgy vakarni például a fejterületet hátsó lábbal, ott ennek lehet nagyobb gyakorlati jelentősége, hogy finoman, óvatosan, számára kellemes módon mondjuk áttörölgessük őket naponta, segítve ezzel a felhámnak ugye a megújulását is.